Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket a Mezőkövesdi Amatőr Színjátszó Egyesület nevében. Nagyon örülünk annak, hogy miként az első Matyó világtalálkozó alkalmával ezúttal is egyesületünk vállalhatta fel a világtalálkozó zenés irodalmi műsorának megvalósítását. Mai műsorunk címe Mezőköves csillagai. Engedtessék meg nekünk, hogy műsorunkban szereplő szerzőket és az előadókat csillagoknak nevezzük, akik mezőkövesben érvényenek. A forgatókönyvben helyet kaptak ma már klasszikusnak számító mezőkövesdi szerzők művei, valamint köztünk élő és ma itt jelenlévő alkotók, akiket már jól ismerhetnek Önök is. Bemutatkozási lehetőséget kapott a fiatalabb generáció, sőt, diák fiatalok szárnypróbálgatásainak is tanulja lehet kedves közönségünk. Kérjük, fogadják őket megérkezésre. Belépéskor Önök valamennyien megkapták írásban mai műsorunk részletezését, amely tartalmazza a művek címét, szerzőjét és előadóját. A műsorrendben a kiadottól eltérően a második sorszámú verset Takács Norbert előadásában hallhatják. A lap hátoldalára kinyomtattuk a Lenna Déli Bábos Hortobágyon című dalt, amelyet sokan ismernek. Azt kérjük, hogy műsorunk zárásaként majd velünk együtt énekeljék el. Mielőtt megkérdeznék, hogy miért pont ez? A műsor végén ki fog derülni, hogy ennek a dalnak mit köze van. A műsor forgatókönyvét készítette és rendezte Kisné Dudás Mária a Maszk Egyesület megbízásából. A technikai feltételeket a Mezőkövesdi Közkincstár Non-Profit Kft. Biztosította. Köszönjük! Kedves vendégeink! Szereplőink már kikapcsolták telefonjaikat, bizonyára ezt Önök is megtették. Kérjük, hogy amennyiben műsorunk elnyeri tetszésüket, úgy csak az előadás végén tapsoljon. Köszönjük, hogy velünk ünnepelnek, tartalmas időtöltést kívánunk! Sorki Dörr Andor, kifeső virágom. Kifeső virágom, Matyó népen, a bűklakája körében. Emlékek égnek hanyagló tüzén, hangjából üszött emelt fején. Szívemet kitárom, mint régen, akácfa illatú útjait bejár. Matyó föld színei izzadt körben, kis házak falai közt pereg az álom. Kincsek szúnyadnak, kavicsos kötreit fehér kövei a régmúltról mesélnek. Egymással kováznak dombok és a réteg. Dallam hangzik, lakodalmas ének. A falu fölött a múlt időt időznek. Évszázadokra visszautaló ősidenek. Május vár csúcsán égő tulipánnak, szirmai hajnali égen a fellegek. Színes pártikáig, de a szívemet megkötöm. Még utcáig járom, meg megállom műves kapuinnál, bekopog az öröm, és rám mosolyog fehér Mária oszlójában egy lány. Pető Margit, Tele 2000. Hála és dicsőség ének, hogy megértük ez a élet. Kemény próbáltatásokban megmaradtunk jóban, rosszban. Áldott az őseink ura. Belőlük épült el haza. Tiszteletem főseinknek, mindenkori ereinknek áldás, áldás. Áldás legyen mindörökön, e hazában minden rögönnek.
Maradjunk meg e világban. Védd meg, Uram, a népünk, legyen újabb ezer évünk. Nem csak rosszak, jók is voltunk, nyerjük el egyszer utalmunk. Áld meg utódainkat, születendő sarjainkat. Élhessenek békességben a világ összességében. Ámen. Ámen. Az én anyám. Az én anyám már nem járt magyarruhában, s híve korva sem volt ő már cuháréban. Nincs az éljárás, újta ezt a világot, más digat, új hóbort, és téveszre hódított. A magyar hímzésről szólt az ő élete, az volt a mindenek és a négy gyermeke. Hajnalban kelt, és hímezte a virágokat. Még éjjel is volt, mi álmodtunk vidámakat. 56-ban fákot sütött bújdosóknak, elsírt a búbaját Hámori atyának. Gyertyafénnyel hozott engem a világra, a szovjet tankok már itt álltak, vigyázz. Gari Takács Margitot igen kedvelte, kis Jankó Borinak virágát nevelte. Eljártunk édesanyámmal a magyarházba, az ő hímzését ott mindenki megcsodálta. A népi hímzést örököltem anyámtól, ő pedig drága visz neki nagyanyámtól. A magyar rózsák egy letűnt világról mesélnek, de ennélkül él, míg a földön emberek élnek. Ázmányi László, kőpad. Hány oázt hallgatott a kőpad, a templomkertben, a diókban. És kovásokat szállatott a sóhaj, amelyet itt éjszakánként felszakadt. Hová indult ki nyugalmat nyert, s szívébe vígaszt költözött. Meddig járt útján a reménnyel, míg veszve azt szemébe könyvszött. Szicíliánon őrzi így a kő, a váratokba rejtett tegnapot, mikor szakadó hajnal elő, a váratok csövő puska szólt.
Díszesre faragták a kőlapot, a nem felejtő gyászolók. Hasári Kálmár, bolyongás. Éj van. Csöndes, holdvilágos, hideg késő őszi éjjel. Lomtalan fák hosszú, keskeny, kékes árnya húsötéten inka délmatvásodon. Merre járok? Nem tudom. De sejtve azt, hogy jártam erre egyszer régen, mikor még egy sok lefonnyadt holdlevélke felzöldött az álmok. Régen volt. Akkor mosolyogott még a táj is. Ő is. Én is. Vége volt. Ó, azóta sok mindennek vége. Mégis egy, az emlék él tovább. Ez kísér az égi úton, mint a fény, mit homlokomra tör sugárból tündöklő, de jéghideg füzérbe fogva hullatott a holdvilág. Éj van. Csöndes, holdvilágos, hideg késő őszi éjjel. Minden ház sötét. Csak egyet látok még rőtlába fényen fölcsillanni ablakán. Ki villasztott? Nem tudom. De sejte azt, hogy édes álom ringatott ott egyszer engem, és a bűvös édes álom mást is ringatott talán. Vége van már. Mégis úgy vonz ez a hideg néma tájig, mintha most is illatozó világhályok között járnék, mint akkor ő vele. Kongolattam a fagyos föld, hideg vérhúl forró földre, és az ablak, honnan egykor édes csókkal váltam tőle, jégvilágban van tele. Én van. Csöndes, holdvilágos, hideg késő őszi éjjel. A sövény jeges bozótját oly remekbe vonja széjjel lásztó veszkető kezem. Hol van ő? Csak egyszer lássam. Egyszer még csak. Utoljára. Úgy, mint egykor. Mosolyogva, ölelésre, csókra várva, boldogan, szerelmesen. Vége van már. Akit ott bent elborít a lába fénye, nem változom már mosolyogva édes csókra ölelésre, engem többé, sohasem. Sír, nyög a szél, hull a levél, zöldnek a csóka álmok, délvonja be szerfedőben fordul kell hét a világnak. Minden, minden volt a te. Éj van. Csöndes, holdvilágos, hideg késő őszi éjjel. Lomtalan fák hosszú, keskeny, kékes árnya húsötéten inga délmatvásodon. Merre menjek? Nem tudom. Te bármerre mindenütt, csak boldogságon szétzúzott, rommá elnézett, búsképéről állható. Bíró József, anyám. Díszes kaput sohasem faragtak a boldogsághoz néki az ősök. Villovai a sárga ragadtak, nem húzták ki társak, ismerősök. Kövér betűt láncoltak előtte, de ő sovány kereszteket rajzolt. Szűk örömét a bolygók besződte, s álmaért csak álmában harcolt. A sarló volt az igazi párja, tükre meg a nap, mely arcára fordult. Nem mosolygott csókos bíztatásra, sebeget számolt, sose csillagot. S hogy mondjam el, hogy ne hallja szegény.
függönyét sírás rotált. Ronyka tényt fog, ha jön a szél legint. S várja, hogy megrázza a kardját. Egy utazás. Lemúlva a szem többet lát és remél. Picin szárnyakat igéz. Biztos repülni kíván, hisz képzelet felvilág. Messzi tájat akart kemére belelni, egyszerűt, mint tűnt tóna a kéklő kamicsát. De hólámok helyett piheszínmot üdvözöljön és idilt, és csak repüljön. Ha még csonka is, terepüljön. Lásd a napróházat, szép kaput, gyönyörű lánc. Csak visszatérjen, ha már repülni nem tud. Hisz ide tartozik, hol a fény a szentek szobrain játszik, hol az ember rózsát hímez kedvére. Későn ragyognak a csillagok, summás legény a tanyába csavarok, szállást keres, de nem tudja merre jár. Barna kislány, de megszomorítottál. Este későn ragyognak a csillagok, summás legény a tanyába csavarok, olyan szépen mondja egy barna lánynak, adj egy csókot, mert meghalok utána. Zöld búzába keskeny lett a gyalog, amerre a régi babám. Emlékezz a szombat esti szabadra, régi babám, tér vissza az utadra. Emlékezz a szombat esti szabadra. Kedves édesanyám, ugyan fáj-e magának? Egy lánya van, az is elment summá. Édesanyám, de hiába nevel.
Karamszegi Sándor, mikor az est álomra int. Mikor az est álomra int, s a vágy oly rögtke, szertelen, szeretnék tovaszágulni innen messze, a göncölszegen. Vad méneket fognék eléje, lelkőcsölé, mint feketét, mélyát csillagos, ragyogó úton hasítnám az ég peremét. Hajdonfővel, forró kevellel robognék, mint a fergete, s az álmodó csendes éjszakákon ott lennék végre teled. Az emberek keresztet szórva azt hívnék egy üstökös, ám de a vágyam rongykoldós, szegény, a göncöl nyugta örökös. Szeretnék nagy Isten szabadságot, mint gondolat, mely egyik helyről másikra szökken világon át, egy perc alatt. Szabadságot! Ezt szeretnék! De rabbi, nem mehetek. S mikor az est szendén álomra ér, sírok, mint árva kisgyerek. Neri Anna Mária lélekrettető. Bicebóca voltam, sánta a lénák között. Hittem, mint lelkem magára között. Hittem a szót, mit rám olvastak szájak. Elhittem, ha tévedek, nincsen bocsánat. Félelmek erdejében fellázadt a lelkem. Hófehér szárnyam, miért kell térdeteljen? Érzelem, gondolat, miért a sárba húzza? Mikor repíthetné is fel a fénylő tejútra. Felizzott a lelkem, megmozdult a szárnyam, mint szabadnak lenni már csak erre vártam. Elestem, tévedtem, darabokra tettem. De láttam, világom változik-e közben. Csillagok gyúlnak az éjsötét égen, Szent János bogár vezet az östényen. Hinni kezdtem csendben, napsugárnak, suttogó szélnek, lelkem hallgó talán. Meghallottam dalom összecsombással, együtt sétálok itt sok kedves társal, a kezem nyújtom hangi társadalmat. Hálával tehetnek szívemben az élet. Fáradok, boldog még, de fel tudok állni, emelő szél hátán csendben vitorlázni, így derűs dallamon messzire repül. Nyílni vágyó lelked, remény virágára ül. Most már tudom, nem magam érzem. Szívemben hordozom az egész világ. Tóth Marian, kövesd a szívedet. Állok és csak nézek, révedek előre. Gondolkodok azon, mi lesz a jövőben. Mi lesz a matyúval, kultúrával, népvel? Tovább élne majdnem, hogy eltűnik népvel. Asszony, lány, rajzolt, hímzett napról napra. Életük része volt a díszítés csínja. Tűszúrás a nyomán rózsák kerekedtek. Megteltek a ruhák, húha szeretett. Eljött az őszkésű, a rózsák megfagultak. Egyenként dobták el, megfagyott szívukat. Őseink szelleme kiáltott a mélyből. Emlékezz lelkeddel, olvasz ki a térből. Egységként kívántuk, tudják meg, kik vagyunk. S a világ részére örökségünk adjuk. Éled a természet, kinyíltak a szemek. Mutatják tudásuk, alkotóság. Őseink szelleme szólít lányosukban. Most már őrizzetek a lángot, el nem bújva. Múltunk a jelenük, s gyermekek léve. Kövess a szívedet, ezt jelszünk is.
És te, mezőküles, a Kárpátok érceinek gyűrűjében csiszolatlan gyémántból csiszolt drágakő lettél. Virágaid színétől elhalványulnak a rét virágai, és irigykednek. Soha el nem hervadó rózsák, tulipánok, feszülő női kebleken, ringó szoknyákon, Takács István festményeken. Fröccsenő, húslépi dísztől sikoltó, táncos lábú lányok, délceg, ifjak lopják a csárdást, dalolnak, térülnek, fordulnak a színpadon. Csöpnyi lánykák feszítnek, talpig magyóban, mert beleszülettek ebbe a csoda országba, ahonnan a magyó szívű emberek szétrajzottak a világba. De összesereglettek, mikor az itthon maradottak, hívták őket. Dójai a kivetele, magyó világ találkozója, ahol láthattad Pető Margitka szőtteseit, festményeit, mélységekből feltörő érzéseit, hagyományait a magyóságnak. Pázmándi Antal kerámiát, Melszobor Hajdúrát és János bácsiról, a Világcsoda mezőgazdasági népmúzeum alapítójáról, Kovács Pista, a hazatérő magyó, Köteles István, aki újjávarázsolta a Szent László templom freskóit. Hogy is vettem a bátorságot, hogy merészkedtem, igaz lábújhegyen és suttogva bekérezkedni a magyók közé. Abban bíztam, ezek a nagylelkű emberek biztosan befogadnak maguk közé, mert látják bennem az áhítatot, a közéjük tartozás kívánságát. Most országvilág előtt hangoztatom, befogadtak. Tiszteleteli magyónak fogadtak, és ezt a színpompás, emberi szívekből szőtt világot soha más világért el nem hagyom. Isten engem úgy segíjen. Várhajai Gyula, üzenet a földet. Matyú testvére, egy hajnalon hajolj ki majd a kis ablakon, akár télszánt a matyú határon,
akár nyárcsúlyok ezer kalászon. S figyelj! Füled feszítsd a mesélő csebnek és hajjon. Sikolt, felsír a földet, az ősi áldott magyar paráztat. Tied volt lelke, s ma nincs már nála szívet. Felsír a földünk, sírok, ma téged, holnaptán engem. S ha van még véled, magyar, magyar, dús, pirosan égő, magyar jövendő, bízó remélő, üzen. Tündérfi volt a népem nem is rég, gatyás, jól csinges legények hitték egy kényű szarváltal általam. Ma mások járnak az utam. Tündérfiúnak tündérlány párja volt a belgő aranykalászra, nem nyílott a korolékban virág. Búzavirág és tengertestvére sejemből nőtt az anyád kezében köpülre, ingre, matyú munkára. Fáj. Fáj, vén lelkem. Felsd utána. Matyú testvér, üzenj a földet. Ősi ruhád büszkén viseljed. Ha nem hinnéd el, egy hajnalon hajolj ki majd a kis ablakon. Barátainkat, hitünket megvédeni az esetleges támadásokkal szemben.
akár fegyverek használatával és az életünk árán. Gondolj csak bele, mi történne, ha nem tanulnánk meg a fegyveres támadások elleni fegyveres védekezés fortéjait. Ma már nagyon sok fiatal választja a katonai pályát, ahol megtanulják a fegyverek használatát, veszélyeit, tulajdonságait. Csak nem bűn. Na jó, már is felhívom kívánosan, tehát lássuk csak neki mi a véleménye. Halló? Dicsőtessék a Jézus Krisztus! Kismé Mária vagyok. Plébános atya, a fiam hívében szeretném a segítségét kérni. Hát képzelje, fegyveres szolgálatra adta a fejét, és én nagyon-nagyon féltem. Háború lesz, én attól félek, hogy kiterjed a háború, és elviheti, és lőni fog fegyverekkel, őt is megölhet, ő is megölhet valakit, már pedig Isten ötödik parancsa az, hogy ne ő. Bocsásson meg, csak kihangosítom a telefon, ha nincs ellenére. Köszönöm. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Nem értem az anyai rámodalmát, asszonyom. Az evangélium és az egyház a háborút, az erőszakot rossznak tartja, és azt tanítja, hogy mindent meg kell tenni a háború elkerülése érdekében. Ugyanakkor azt is vallja, hogy amíg a háború kockázatot fennáll, addig nem lehet megtagadni a kormányoktól a jogos önvédelem jogát, miután már minden békés rendőzési lehetőség kimerült. Ezért, akik a katonai életben a hazaszolgálatára szentelik magukat, ha jól látják el szolgálatukat, akkor valóban hozzájárulnak a nemzet közös javához és a béke megőrzéséhez. Az államnak ugyanakkor biztosítania kell, hogy akik lelkiismereti okokból elutasítják a fegyveres szolgálatot, azok másról szolgálassák a közösséget. A hazánk iránti nem szerethetünk legfőbb megnyilvánulása az, ha leteszünk valamit a nemzet közös asztalára. A nemzetért azt tesz a legtöbbet, aki alkot, aki épít, aki családot alapít és gyermeket nevel, aki az evangélium szerint él. Fontos a fiatalok szívébe előtetni a meggyőződést, hogy a honvédelmi szolgálat is helyes módja a hazaszeretetnek. Ám de a hazaszeretet legfőbb módja nem a fegyveres szolgálat, hanem az alkotás, az építés, a közösségért való közvetlen cselekvés, a családalapítás, az értékeink továbbadás. Kedves Mária, ismerd az önfiát. Komoly gondolkodású, megfontolt fiatalembernek ismertem meg. Anyai aggodalma érthető, de azt javaslom, hogy bízza a fiúna a döntést. Köszönöm. Dicsértessék a Jézus Krisztus. Nagyon kis fiam, megmelegítem az ételet. Belső életünkkel kerül kapcsolatba. A magyar népzene
szemre maradt elsősorban a népdalokat értjük, melyeket ritkán népi hangszerrel, főleg dudával, később citerával kísértek. Elődeink közös dalolásban lelték örömüket, amelyekben emberi viszonyok tükröződnek. A dalolás lelki táplálékul szolgált. A megismert dalokban a magyar világ visszatükröződését látjuk. Életüket, a kiegyensúlyozottság, harmonikus családi élet, a munka szeretete, lelki egészség, a szép iránti igény jellemzi. Legelterjedtebb közhasznú zenei formává a dalolás vár, amely életük belső és külső világának mozgását irányította. Ismertük Gari Margit nénit. Énekléskor a kifejező erejű lélek nyelvet beszélte. Sokszor úgy énekelt, hogy a szemét is behúzta. Milyen átélt éneklése mindenkit magával ragadott, számára akkor megszűnt a világ. Bölcsasszony volt, mert embertársainak felkínálta a szépséget. Ezt azért tehette, mert lényét, énjét adta. Volt miből adni. Nagyon szegény volt, mégis gazdagságot osztogatott. Az ő lelke növekedésre vágyott, éhezte a szépet. Hallgassuk most együtt Gari Takács Margitot hangfelvételt. Tenta bobola nta aliyek marosta olut olusi chendesha o semele kunda amujaru jaru ruja bingu ya. Kis Marcell, Macsor Rózsa. Valamit elértek. A Macsor Rózsa félelmetes. Tegnap este a vasút mellett egy elkerített hordudvarban biológusok mérték le az első valódi hajtásokat. Nem ökölcsel táplálkozik. Port és szúnyogokat, vagy betalált szerves anyagokat szívvel érzékeny és tömör. Ismeri azt, ami a kukák tartalmára jellemző. Ismeri paramétereinket, az elszökött és kidobott kutyák vizelettípusát, a műanyag evő madarak lecsöpögött fáradt foltjait. Nem akar sokat, de én tartok tőle. Nem értünk hozzá. Ülpiros húsos virágával okosan nyújtja oldalsó hajtásait, osztódnak sejtjei, mégsem tűri a fényt. Gyökerei fúráslassan becsatlakoznak a sínszállal párhuzamába, a vasút alá néz. A kertek alatt lassan a házakra nő gyűjtögetni. Ahol friss a talapzat, megállapodik az érintéssel. Egy közös van bennünk. A lakosok emésztőnek hangjai összezörrennek a növekedés segítő gyökérnet nyikorgásával. A töve roskodás gyenge. Ha felrúgom, rajtam marad a szaga. Ha nézem, felhasítja a változást. Végül kipattintom a bicskát, és levágom a fején nyújtva a sötétzöld puhahajt. Thank you.
Kedves fiam, Jóska, tisztelt apád meg anyád, jó egészséget kívánok neked. Most tudatjuk veled, hogy megházasodtál. Mi már apáddal kiválasztottunk egy jó nagy éretjány. Eléggé jussos, sok földjük van és sok jószágjuk. A jánynak már nincs apja, az anyjuknak is hitvány az egészségét. Ami a fő, hogy magányos jár. Igaz, a foncsikja már elég vastag és hosszú. De ha elveszed, majd felfontyolják. Nem baj, hogy nem szépen a szépséget, nem eszik kanával. Fő az, hogy nem kell menni neked summásra. Te leszel a gazda, te hajtod a lovakat. Aztán nehogy veled a bajodjött valamelyik summás jámba. Isten veled, apád és anyád. Kedves szüleim, levelüket megkaptam, és úgy értelmezem, hogy megházasítottak. Hát legalább írnák meg, hogy mégis kit vettem el. Pedig hát én itt egy matyó zsummás jánnyal sokat beszélgettem. Ő a marokszerű. Jól összeszoktunk már. Szorgos is, meg igen takaros is. Hát igen, ő lenne jó az én asszonyomnak. Ugyan írják már meg, hogy kit is vettem el. Üdvözlöm magukat, Jóska. Történeti érdekességek. Bori István zeneszerző, népdalgyűjtő, folklorista, híres mezőkövesdi cigányzenésző című írásában egyebek mellett az alábbiakat tudjuk. A mezőkövesdi egykori nagyzenekar a prímása, Suha Balogh Dezső dalszövegeket írt, a karmestere, Balogh Ernőben írt a dalokat komponált. Talán tucatnyi dalt írt a életünkben. 1913-ban a zenészek apjának pályázatát megnyerték egy dalukkal, Őszi Józsák nyilatkozta Mikula címmel. Ennek a dalnak a szövege valóságos teli találat lett 1914-ben, amikor kitört az első világháború, milliók várját tükrözte a csalókhoz árvosok, nem sokáig leszett rabja, katonája a császárnak. Lehet, hogy az első világháború előtt kinyitott a nóta külföldre, hiszen Véstől nyugodni sokfelé muzsikát már a címmel. Az első világháború után ismét utaznattak. Hollandiában azonban kövesdi muzsikusok nem jártak. Mégis meglepő módon éppen itt aratott szokatlanban sikert a kövesdi dalköltő műve. Az első hollandi rádióállomás az Agro volt. Egyik műsoruknak a szignálja volt az Őszi Józsák nyilatkozó kezdetű mondta. Hollandira szerte játszották és mutolták a mező kövesdi szignált. Csak a második világháború. Rátudom, 1915-ben Lájki Hírbe jött mezőkövesdre, akit este címbalomhoz ültettek a Rákóczi étteremben. Lássuk csak, mit tud, mondták. A próba sikerült, és mindjárt hozzáadták a szép szürke cigánylányt, Suha Balogh Irénét. Rátudom több cigánybandával is játszott, mint megbecsült címbalos. Ért akkorták mezőkövesden egy verskedvelő iparos ember, költő kis Józsa. Kocsmában Petőfi verseket szavalt, én kapta a Ravarvány nevét. De olykor meglepő rögtönzésekkel nagyon is rázító szólókotók a csapottát. A csendőrök gyakran rajta kapták a kocsmában és megkönnyedték. Elkapták, jó megülették, bebezárták. Küldő kis József és Rázódó az 1920-as években szerzették országszerte ismert dalaikat, köztük Len a déli városok kívánó kezdetünk. Talán a summások vitték szét a dalt az ország távolítájaira. Az 1940-es évektől már az egész országban ismerték, és külföldön is sűrűn játszották. A kövesdi dalköltők talán le sem írták művüket, hiszen hallás után is elterjedt, mint a néma. De vallották a szerzőséget, és tudtak róla,
szerzői jogvédői hatalom azonban ma már nincs.